Szevasztok srácok, üdvözlök itt mindenkit ebben a mai kis karácsonyi streamünkben, ergo ebben az évben az utolsó streamemben, amiben még itt vagyok, úgymond ebben az évben, de jövő évben már újra találkozunk, de az évet én itt december 16-án zárom, és mint ahogy a tavalyi évben is volt, srácok, úgy döntöttem, hogy miért ne lehetne most is egy hasonlóan régi nagy klasszikus játék, ami volt a múltkor is. Tudjátok, az a szokásos régi nagy klasszikus, lehet, hogy sokan nem ismeritek, lehet, hogy sokan nem tudjátok, hogy mi ez, de nem baj, egy kicsit játszunk vele, függetlenül attól, hogy most ezt ki szereti, ki nem szereti. Ez az eredeti 1997-es Blade Runner, nem pedig a felújított változata, de a GOG-os verzió, tehát az, amit a GOG megvett, és beleraktak pár javítást, meg stb., amik benne vannak, azok rajta vannak a játékon, viszont az Enhanced Edition, tehát ezek a feljavított csúnya textúrák, ezt nem voltam hajlandó streamelni, annak én nem látom értelmét, ugye itt láthatjátok is, ugye itt most éppen leárazáson 4 euróért be is lehet húzni, akinek esetleg arra van igénye, hogy förtelmesen ocsmány grafikával játsza a játékot. Ugyanis az a grafika, amit ebben a játékban van, igen durván pixeles, szóval egy kicsit várni kell, amíg majd szokja a szemetek ezt a dolgot, de meg én is, nekem is szoknom kell egy picit, de ez nem probléma. Úgyhogy tavaly, ilyenkor karácsonykor végigvittük a The Dig-et, ami egy 1995-ös LucasArts hatalmas nagy játék, egy óriási sikerű darab, amivel rettenetesen sokat dolgoztak, most pedig nézzük meg a Blade Runnert, úgyhogy én nem is nagyon dumálom túl. Amilyen változtatást csináltam a játékban, az összességében annyi, hogy raktam feliratot a játékra, tehát innentől kezdve majd, amit láthatunk, az feliratozva van, mert az eredeti verzióban nem volt felirat. Ezt majd mindjárt meglátjátok, ez nem magyar felirat, hanem angol, de azon belül egyébként... Jó, ezt kivettük. És most már nektek is van hang. Szia, Wolverine! Máshogy nem tudom futtatni, csak így ablakosban, srácok, úgyhogy lesz ott fent egy ilyen egy sáv. Szia, K-ügynök, és szia, Skandi. Most a Blade Runnernek az alaptörténetét láthatjátok. Aki esetleg nem ismeri a Blade Runnert, annak javaslom a régi és az új film megnézését is. Tekintsétek meg kurva, nagyon jó film, mindegyik. Hát 1997-ben így képzelték el
2019-et. Ez egy elsuhanó jármű volt, aki nem ismerte volna fel a pixeleket. I'm leaving now. Lucy, my sweet. I cleaned out the tiger cage and sorted all the meal bins. So, if it's all right, it's my turn to fix dinner. Haven't you forgotten something, little one? Just one little thing. Mr. Runser, please. It's been a very long day. I don't want to. Now, Lucy, I thought we'd settled this last week. Don't let's forget who pays your salary. We're closed. Come back tomorrow. Wait, I haven't finished with you. I told you we're closed. We're not here to buy, little man. We've come to sell. Na, You can't possibly have anything to interest me. jó játék, az These biztos. are extremely rare animals of the highest quality. What a coincidence. So am I. That is the price for humanity. Ő egy ilyen replikáns, valószínűleg. And what else might be interesting? Ezek a madarak pedig nem élőek. Perhaps some virtue. Not my animals, please. I'm begging you. But what of honor, little man? At what price? Honor. De nem akarok spoilerezni a sztorit illetően. No, that tiger is the rarest specimen ever seen. Tiger, tiger, burning bright. The forest of the night. BR 61661, report to precinct headquarters, code 3, repeat code 3. I was just finishing up my 12 out on patrol when I got the call. Welcome relief considering that the most action I'd seen all night was a schizoid grandmother doing the shimmy in her underwear in the second sector. Lassan megszokja a szemetek, és utána ez már fel sem tűnik, majd csak a részleteket látjátok, hogy milyen szép egy-két helyen. Headquarters, code 3, repeat code 3. Last time I had a 3 was when some hooker vomited Thunderbird on Bryant's desk, and yours truly led the cleanup crew. Year and a half on the job, it was still the dirtiest work I'd seen. Where's Captain Bryant? Took a sick day. Got himself a heinous case of ptomaine poisoning. He asked me personally to run the unit in his absence. Guzzo was one of the old-time guys who took their knocks in the streets. He had a friendly way about him, but you didn't want to turn your back on him if you were less than a friend. Hope you've been enjoying your leisure time, kid, because it's time to take that thumb out of your ass. Hallelujah. Don't get too excited. The other Blade Runners are all jammed up. Holden's sucking dinner through a straw. Gaff's working the Tyrell break-in, and Steele's working special undercover. Looks like you got this one by default. You really know how to make a girl feel wanted. Animal murder done at Runsiter Zoological. Probably just be a schizoid glitz, but we got the call. Old man Runsiter lost something like 1 billion chinions worth. 10 to 1, this ain't a job for Rep Detect. You got something better to do? Perfect your French cooking, maybe? Ugyanaz lesz a főhősünk, aki ugye a filmekben is volt, és hát nem aki, hanem hozzá hasonlóan, de ugyanazt fogjuk csinálni. What happened? A couple of fours were masquerading as fibroplast insulators down at Kaiser. I dressed up like a nurse. They never had a chance. I'll bet. You put them on the machine? Hell no. There's a beautiful little thing in here called the magic, and it ain't ever been wrong. You develop it, you got a brilliant career ahead of you. I'm working on it. What's Guzzo got you doing tonight? AM at Runsiter's. Animal murder. Oh, those skin jobs got no respect for anything that truly lives and breathes. And that goddamn Eldon Tyrell ought to be zipped into a body bag and flushed into deep space.
Get rid of him, we'd be out of a job. I think we're all overdue for a little off-world paid vacation. You can stop staring at my ass now. You got eyes in the back of your head? 97-ben vagyunk. Gotta do is ask, Slim. Itt még nagyon sok minden nem úgy van, mint most. Itt még a nőknek meg tudjuk dicsérni a fenekét, és ez nem zaklatás. Na így fog kinézni a játék, srácok. Ez már az in-game engine. No self-respecting human would own one of those frauds. Elszoktunk már ettől a grafikától. Igen. De mondom, ezt a grafikát, ezt srácok pillanatok alatt meg lehet szokni. Most itt lesz nekem a chat monitor, szóval néha ide nézek, régebben odaszok, most mindegy, lényegtelen, ide nézek, ha most chatet akarod olvasni, mert most ez a monitor itt most egy picit más dolgokat csinál. Na, meg is kaptuk az irányítást, ugye láttuk, hogy mi történt, ide kellett jönnünk nyomozni, találkoztunk néhány karakterrel, vele vagyunk. Ugye ez egy viszonylag rettentően egyszerű játék, abból a szempontból, hogy ha megnézitek, akkor nagyon nagy beállítások nincsenek, itt leírja neked a játék, hogy kell játszani, itt lehet új gémet kezdeni, ha akarsz. Én nem tudom, milyen beállításon vagyunk, fogalmam sincs, milyen nehézségi fokozaton vagyunk, viszont egy mentést azért nyomjunk, mentés kari, és akkor ezt sikerült elment, ezt hiszem, hogy az F1-jel tudom behozni, és akkor közben ugye meg itt vannak a nyomozásunkhoz szükséges cuccok, ebben a pillanatban itt most semmit nem fogunk látni, de ugye itt majd elég sokat kell kattintgatnunk. Na jó, és akkor kezdjünk el szétnézni. Point and click kalandjáték. Tehát, hogy ha valakinek lenne kérdése. Scratches and paint flecks, and I knew what they meant. Unless the city had bought a jet black fire truck, somebody had a big fat traffic ticket coming. Megnézzük a kukát is. But hell, if I was going to root through trash, my expectations weren't too high. Oké. Beszéljünk talán, vagyunk csak... I already checked for a crowbar, some kind of tool. No luck, but it looks like we've got some latents. Itt nagyon kell majd figyelni egyébként. Ez nem az a játék, ahol el lehet nyomkodni majd párbeszédeket. About 30 counts of animal murder and one of aggravated assault. The shop's been thrashed. You ought to see this tiger cub they got in there. It's a goddamn tragedy. How's old man Runsiter holding up? State of shock. He's been moaning and complaining about his world caving in. You'd feel the same way if they were your animals. How many perps? At least 2. Bloody footprints all over the scene. Must be a delightful sight. Find anything else out here? Zilcho. Row actions inside. Abstract art. All over the walls and ceiling. I never did appreciate art. Ja. Canvas the area. Maybe somebody had his eyes open. I'm on it. Így van. És akkor majd most ő itt szépen itt ezt megcsinálja nekünk, menjünk be. Na, itt volt az, amit láthattunk. Ezt ugye az előző felvezetőben. One dragged his right foot, indicating a possible injury or lameness. The other appeared a lot more controlled, graceful even. Quite a pair. Big caliber, possibly off-world combat weaponry. Ballistics might give me a fix on it. Ez... tehát itt sas szemednek kell lenni. Jobb, ha sas szemmel nyomod. McCoy, LPD. I'm absolutely certain Lucy Devlin was involved in this heinous act. She's the young girl who works for me. She's responsible for all this mayhem? No, of course not. It was 2 men acting in concert with her, obviously. Obviously. What'd they look like? Big and scary and absolutely malevolent. Oké. Nézzünk akkor még szét. Vagyunk, csak még beszéljünk vele. Can you think of anything they might have been after? First I thought they wanted money, but I don't keep any in the shop.
Then I thought they wanted to steal my animals, but they started executing them. Could they have been replicants? Who else would be capable of such barbaric acts? Ugye a replikánsok, az, tudjátok, itt most már nem lehet tudni, hogy ki a replikáns, ki az igazi ember. You ever do any business with the replicant manufacturers, Tyrell Corporation? I resent that accusation. Just wondering. Officer, last May I personally sold Governor Colvig an exquisite Bergeron coat. I have been a guest at his house on 3 separate occasions. Do I look like I need to carry artificial product? Oké. Szerintem még beszéljünk vele. Mindent ki kell szedni a karakterekből. She's about 14 years old with pink hair. A very attractive young thing. How'd you find her? She came to me with a reference from Ogilvy's in the Northwest Zone. And he's a very reputable wholesaler. You treat her well? As well as any young tot should be treated. She got a desk? Or someplace where she worked? She used to eat over there. I'm ruined. Totally ruined. See if you can dig up that reference from Ogilvy's. Yes, it's somewhere here. Just a moment. Aha, megvárjuk, hogy ezt elővegye. És akkor majd utána mindjárt megnézzük. Here you are. Ez lesz az. Igen. Igen. She came to me with a reference from Ogilvy's in the Northwest Zone, and he's a very reputable wholesaler. Ugyanazt tudjuk meghallgatni még egyszer. Stick around. I may not be finished with you. Azt mondja, hogy ott van egy kamera, azt mindjárt megvizsgáljuk. It's irrelevant. Those murderers also destroyed the camera. Thousands of Jinyens worth. Maybe it photographed them before they shot it out. I guess you've got a point at that. Jó. Ugye most itt a folyamatosan nyomozáson kell lennünk. Igen. Megvan. Peachy. Na majd ezt megtekintjük. 97-esnél voltam 7 éves. Nézzük, még meg tudnánk-e nézni bármit itt. Nem. Nem. Talán arra? My precious one. She was my baby. Big caliber, possibly off-world combat. Újra meg tudjuk hallgatni. Ez mi? Howie Lee's in Chinatown. I'd eaten there myself. Néha muszáj egyébként duplán kattintani, mert konkrétan nem veszi be, de szia János, hogy vagy, vagy Jani? Wow, isn't that cute? Igen, és ez micsoda? A toy dog. Játékkutya. Wow, isn't that cute? Ez nem. Igen, így veszük elő a fegyvert ugye a jobb klikkel tulajdonképpen. Nézzünk csak bele, hogy mit szedtünk eddig össze. Howie Lee's in Chinatown. I'd eaten there myself. Igen. Lényegében van nekünk egyébként majd gyanúsítottunk, egyébként majd elég sokat kell kutlászkodnunk.
Jöjjünk csak vissza. It didn't add up. Animal murders, the lack of any theft, the small animals alone were worth a good chunk of change on the street. It seemed more like an act of vengeance. Dumcsizzunk vele még. Find anything else out here? This woman says she saw that kid who worked for Runseter hanging around with a big fat guy last week. Find anything else out here? This guy lives across the street. Says he heard a crash late last night. Looked out his window and saw a black sedan speeding away from the scene. Find anything else out here? Zilcho. Real actions inside. Abstract art. All over the walls and ceiling. Oké, ezt megnéztük, itt viszont más dolgot már nem tudunk, akkor viszont menjünk el a kis járművünkkel. Azt hiszem ez itt ennyi. Most azt nem tudom, hogy innen várjatok, hova szoktam én menni. Az van, hogy a játékkal játszottam utoljára 2005-6 környékén. Police Station-nal mehetünk vissza, ja. CRT monitoron egyébként ez jobban nézett ki. Ott kisebbek voltak az arányok. De egyébként én nagyon szeretem, tök jó. És tudom. Baromi jók egyébként a hangok, csak mondom. Governor Kolvig attributed the change to the dramatic increase in the number of specials. Old copies of case files, notices, and memos. The usual station junk. Lucky Strikes. Crystal's brand. I knew she was spending a lot of time in the training maze these days, even though ugye cigarettát is felismerjük. Most már ugye ki se lehetne mondani, hogy cigaretta. Még akkor ezt ki lehetett mondani. Egyébként ezeknek, amit itt láttok, ezeknek mind van jelentősége. Tehát azt hinni az egyszerű játékos, hogy ez semmi, pedig egyébként ezeknek mind. Tehát itt nincs olyan dolog, aminek nincs jelentősége. Nagyon kell figyelni, srácok, úgyhogy picit nehéz a játékot streamelni, de megpróbálom. Nagyon figyelni kell amúgy. Steele's been running the maze every other day for 2 weeks, and the targets are getting a little roughed up. I thought Guza was going to requisition some new ones. I ain't seen him down here in a month. Guess he's been busy. Poor guy. I bet he gets all tuckered out from pushing those papers around. And don't sell him short, McCoy. Guza could be one tough hombre. I remember when we worked mice together. He poured acetone on 2 pimps that gave us some lip and lit a match. I'll tell you, it looked like the goddamn 4th of July out there. Peachy. Beszélgessünk még vele. Jaj. Nem? Várjunk csak, ezt bezárjuk. Vele már nem lehet? You keeping busy, pal? Nah, the place has been pretty quiet the last couple of days. Egyébként csak hogy értsétek, a játéknak a hangulata az még most is adja. Tehát, hogyha egy picit hozzászokik a szemetek, nyilvánvalóan ahhoz, hogy most egy 1444 vagy egy 2K-s, vagy 3K, vagy bocsánat, tehát egy 2K-s vagy egy 4K-s monitoron, ez nyilvánvalóan látni fogod a pixeleket, de ha ezt így fejben elteszed, hogy ez 97, és nyilván egy CRT monitor, az így körülbelül egy ekkora képernyőt néztünk, tehát körülbelül az 1/4 annak, amit most általában, és nyilván más minőségben, meg más szűrűségben, mindegy, nem ez a lényeg, attól függetlenül a játék baromira jól megjeleníti, tehát azért nem egy ilyen trágyadombot kapsz, ami felismerhetetlen. Tehát azért az objektumok, bevilágítási szöge, néhány hangulati elem, tehát azért ezek olyan dolgok, amik így egyszerűen látszódnak, és ez nekem maximálisan elegendő. Legalábbis én valahogy így fogom föl ezt a dolgot. Próbáljátok meg ti is egyébként ezt így a megfelelően a helyén kezelni. Ez egy point and click kalandjáték, Jani, azért is lehet, hogy nem láttad amúgy. Ez simán előfordulhat. Most megnézzük a videót egyébként.
Amit kaptunk, tudjátok. Adding enhanceable photographs to Kaya database. Run sitter crime scene. Igen. Ugye ez egy crime scene, ugye ezeken is nyomozgatnunk kell állandósulva. Ugye rá tudunk közelíteni ezekre a dolgokra. What is that? És ott van valami, és akkor így ki kell pixel huntingolni, igen. Ott van a kis lábikója. Kihalt teljesen. Teljesen kihalt. Kicsit visszajövünk tőle. Nézzük meg, hát ha meg tudjuk nézni a lányt. Nem. Nagyon már nem tudunk rá közelíteni, ahogy nézem. Pedig egyébként most az lenne a feladatunk. Nem csak akkor menjünk vissza. De ezt már láttuk, ezt, hogy van egy bogárka így ugye a cipőjén. Elkapnak a régi emlékek is, de maga a játék is olyan, hogy egyébként én javaslom, hogy egyébként tényleg megéri adni neki egy esélyt. Tehát amúgy teljes mértékben adja a hangulatot, és például a Giuliát is ezért szerettem olyan nagyon, mert szerintem az is nagyon-nagyon jó dolog. Ezt nem tudjuk megnézni, hogy ez micsoda? És az ott? Aha. Igen, nagyon nem tudtunk rá közelíteni. Ez itt micsoda? Ezt ilyenkor így kell? Lehet, hogy furcsának látszik amúgy, srácok. Legalábbis én elhiszem, hogy furcsa. De ez tényleg így kell ilyenkor. Az a nagy büdös helyzet. Ez tényleg így kell. Megfogod, és ezt így kell. De én nagyon-nagyon bírom amúgy. Nem úgy van, hogy ő elkezd itt mozogni? Nem tudunk már jobban rámenni sajnos. Pedig úgy kellene. Megpróbálok csak a lányra ráközelíteni. Most meg mindjárt csak a cipőjére. Az előbb már megnéztük a cipőjét. Ugye volt rajta egy bogár, ezt ugye észleltük gyönyörűen. De már nem tudok hozzá ehhez közelebb menni. És ha lejátszanánk valahogy...
Na de várjunk, ez valahogy úgy volt, hogy régebben, hogy ezt ugye így ráközelítettem, ha jól emlékszem, de várjunk, még itt valami van, mert most ugye megláttuk az insektet a lábán. Most ő a legfontosabb, ez a lány itt. Hogy ő itt micsoda, ezt kéne nekünk kideríteni. Igen, így ő most maximálisan középen van. Csak azt nem tudom, hogy már úgy van, hogy hát úgy van, amennyire emlékszem, hogy itt másik képeket is kellett nézni, de itt több mindent lehet megtalálni, szóval nem szabad feladni. Egyébként, de nyilván ez egy pixel hunting, szóval ilyenkor azért kicsit nehéz, hogy most akkor mit csinálsz. Azt nem lehet megnézni, hogy merre ment? Nem, ez már egy másik crime scene. Csak ott van a lány. Ott van a lány, és gondolom rá kéne valahogy közelítenem. Lehet, hogy úgy kéne, hogy az egész lány benne legyen. Aha, azaz! Azaz. Hello there, Lucy. Ezt szerettem volna, hogy Lucy-t meg tudjuk keresni. Hello there, Lucy. Na, ő Lucy. Igazából azt kell megérteni, hogy ezeket a kamerákat lehet továbbvinni. Ugye most azt akartam még mindenképpen elérni, ezeket a kamerafelvételeket ugye úgymond el tudod indítani, de nem úgy, hogy van egy play gomb, hanem neked kell ráközelíteni, és akkor magától elindul az animáció. Ez egy picit nehézé teszi a játékot, abból a szempontból, hogy ugye az egyszerű játékos az úgy van vele, hogy oké, ezt megtudtam, és akkor ezt itt így hagyom. Úgymond ezt én most akkor itt hagyom, de alapvetően nem kell rögtön feladni a dolgokat. Hanem azért szépen mindig megéri nagyon alaposnak lenni, és mindent nagyon alaposan kivizsgálni. Megvan a sushi menü is. Mindjárt csinálunk erről is egy kapit. Ugye ilyenkor ezt úgy kell elképzelnetek, hogy lényegében kinyomtatgatjuk, és akkor ez nekünk így megvan. De majd ezt még így meglátjátok, majd a játék úgyis egy csomó mindent meg fog mutatni. Amúgy. Van itt még bármi? Várjunk csak, te mit csinálsz? Látjátok, hogy szépen kitisztul a kép, ahogy így ezt így csináljuk. Nem, ebből nem tudunk meg semmit. És ez? Ez szerintem csak egy fénylő valami. Nem hiszem, hogy ez bármit is jelentene. Nem. Ebben nincsen semmi. Nézzük meg akkor itt picit. Az micsoda? A zöldet már megnéztem, ami ott van a bal oldalon. Nézzük meg akkor ezt. Ez egy nyufi. Igen, ez egy nyufi. Még élve. Nyilvánvalóan. Az átvezetőben viszont egy madárkát öl meg, úgyhogy várjátok, akkor lehet, hogy az kéne, hogy van itt a kalitka, és akkor ebbe belenézzünk, hogy ez micsoda. Igen.
Nem ad újabb információt a cucc, úgyhogy akkor nézzünk bele a következő kameraképbe. Lucynek volt a cipőjén cucc, nézzük meg az övét is. Ah. Muddy boots. Guess he's from out of town. Give me a hard copy of that. Ez is megvan. Az arcát kéne még megnézni. Aha, őt láttuk a kis filmünkben, nem tudom ki van mögötte. Kocsi rendszámát nézzük még meg. Local license plate. Give me a hard copy of that. Local license plate. Okay. Még talán az autó típusát azt meg tudnánk mondani. Szia Rudolf, üdvözlet. Igen, még az autó típusát azt megnézzük. Black ground car. Looks like it's been around the block a few times. Give me a hard copy of that. Látjátok, milyen sok nyomot találunk? Ez a legfontosabb ebben a játékban. Nyomozni, nyomozni, nyomozni. Oké, kész vagyunk. Azt oda feltöltjük, ja. Na, következő a helyzet. Most nagyon sok mindent megtudtunk. Ő a suspect. Ő ugye az, akit gyanúsítunk. Tudjuk az autót. This woman says she saw that kid who worked for Runciter hanging around with a big fat guy last week. This guy lives across the street. Says he heard a crash late last night. Looked out his window and saw a black sedan speeding away Lucyt from the már scene. egyébként tudjuk. Itt egyébként egy csomó mindent vissza tudunk olvasni, úgymond naplózza a tevékenységünket a játék. Ebből a szempontból ez nagyon-nagyon nagy királyság. És így nem leszel elveszve, tehát hogyha mindig át lehet nézni, hogy akkor most mi van. De most ebben nem lesz problémánk. De majd a nyomozás során azért fontos lesz, hogy többször vissza kell majd néznünk. Ez a képernyő lesz nekünk itt az abszolút segítőtársunk. Ez a police station belülről. És akkor jöjjünk be a főnökhöz, ha jól emlékszem, ő van itt. Ő bizony, dumcsizzunk vele, mondjuk el, miket találtunk. You know the procedure. Dump it all in the mainframe upstairs and I'll read it later. You got it. Jó. Menjünk le, basement. És hallgassuk ki. Are they letting me out? I'm not the one who makes that decision. I suppose it's my turn to bear the cross for the cause. Na. Who are you, anyway? Please leave me alone. My migraine's acting up. I got some more questions for you. Your associate, Ms. Steele, has already taken my statement. I have nothing more to say unless I have an attorney present. I got some more questions for you. Your associate, Ms. Steele, has already taken my statement. I have nothing more to say unless I have an attorney present. Akkor nézzük meg, hogy mit mondott, mert akkor most nekünk ő már nem mondja el, mert hogy ő már egyszer ezt elmondta, hát akkor megnézzük. Got anything new for me, Dino? I was wondering when you'd show your mug around here, McCoy. The shell casings from Runciter should be in the Museum of Military History. How's that?
They're from an Ender rifle. It's standard issue off-world military hardware. Heavy caliber. That puppy can punch right through a tank. What can I conclude from that? Whoever used this piece didn't just walk into their local sporting goods store and buy it. Those babies are collectibles, and they ain't cheap. Anything else? We got the animal corpses from Runcitors, but there wasn't a whole lot to work with. Bone marrow? About 50% were real, the rest were fakes. So, Runciter was ripping his customers off. State-of-the-art fakes. Miles beyond the crap you see on Anamoid Row. The kind that comes from legit manufacturers? They're the ones that usually produce the quality. What about the wounds? Most of them were shot point blank, but we're looking at some others. Sloppy cuts with a knife, like the perp was really pissed off at something. Butcher knife? Could be, but who cuts meat anymore? Nice bunch of reps I'm tailing. Hope you're not pulling a meat cleaver out of my back next week. Anything else? That black paint you found on the fire hydrant? It's from a ground car. You sure? The angle of impact was almost head on. És azt meg is találtuk, azt az autót. Too many spinner drivers klutzy enough to smack a street level hydrant in VTOL mode. I heard your wife got her license back. You're a real funny guy, McCoy. Anything else? That piece of chrome you found outside of Runcitors is from a 1995 Pontiac. Nice set of wheels. It's okay, not what I call a classic. Anything else? Zip, man. Try me later. Na, ennyi. Az összegyűjtött bizonyítékoinkat most tudtuk összegezni. És akkor menjünk tovább szerintem. Nyomozgassunk még. A mondó vagyok én rá. És tök jó, hogy ilyenkor beugrunk egyszerűen a kis kocsinkba, és megyünk. És nyomozunk tovább. Egy igazi lebúj. Real sushi was a luxury reserved only for the elite, since most sea life had become radioactive after the Third Terran War. The rest of us had to eat new sushi, soya mixed with off-world lichen. Beszéljünk csak vele. I want to ask you a couple of questions. Sorry, my man. I just don't got the time. Got to mix more out back. Hey, big guy. El is ment? Na várjunk csak, menjünk csak utána. Lehet, hogy előlünk bujkált. Howie says you're a master chef. You not come back here. They're bad. This'll only take a minute. You know this girl or not? Nope. I know who I know, and who I don't know. I don't know her. Think hard. Okay. Maybe seen her once. At station. Na. Riding north on bullet train. North, huh? Hey. Na várj egy picit. Ez meg mi volt? Mert hogy... wow, na várjál, mentünk még egyet. Erre én nem is emlékszem, hogy ilyen... Azt tudnotok kell, hogy a játék egyébként tulajdonképpen procedurálisan változik. Itt arra kell gondolnotok, hogy nincs két azonos végigjátszás. Tehát lehet, hogy neked az egyik karakter mondjuk replikáns, aki nálam élő ember. Meg van olyan, aki nálam élő ember, nálad meg replikáns. Szóval ez egy elég érdekes dolog lesz. Azt nem tudom, hogy most, ha én őt üldözöm, várjunk csak, de hogy ez mi? Discerner Cat. Mert tudja, hogy ez micsoda. Na várjatok egy picit. Na akkor szerintem kezdjük el üldözni. Kezdjük el üldözni. Szerintem az a legjobb, a legcélra vezetőbb. És most kapunk egy kis akciójelenetet. Nem, őt nem lőjük le, mert nem biztos, hogy ő az. De amúgy lelőheted.
Tehát dönthetsz úgy egyébként a játékban, hogy agyonlövöd őt is. Rámered a fegyvered és kivégzed. De nem látom értelmét. Egy kis igazi 1997-es lépcsőzés. Locked. Locked. Ső, szia Exterior. Jaj, nem akartam így lejönni, oda akartam fölmenni. Menjél csak oda fel. Merre lehet ez? Locked. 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 Zárva. Én nem is nagyon látom, hogy merre lehetne még menni. Itt akkor nincs semmi. Na, ez érdekes. Márpedig ez a replikáns, vagy nem replikáns, ez az ember ide menekült. Innen jöttünk. De hova lett? Locked. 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 Jó, tudom, hogy zárva. Elbújt? Teljesen? Meg se tudom találni így. Hát ez érdekes, de akkor ő hova lett? Lesz Warhammer 40k sori, vagy film, Henry Cavill, mint főszereplő, és executive producer. Nagyon helyes, ennek örülök. Ennek amúgy tényleg örülök. Henry Cavillnek amúgy kell neki valami, amit csinálhat, mert most ugye kiszállt a Witcherből, beesett a DC-be, aztán utána a DC-ből közölték, hogy hát nincs rá szükség, haverom. Úgyhogy neki most kelleni fog valami, amivel foglalkozhat. Reggel óta ment a pletyka. Az érdekes. Pedig arra futott el egyébként a tag. Kiborította rám a trutyit. Próbálok beszélni a szakáccsal. Amúgy örülök neki, hogy lesz Warhammer sorozat. De azt nagyon jól meg kell csinálni, és ne olyan legyen, mint a Witcher. Most már ugyanazt mondja. What's real fresh tonight? Special shipment of Toro just arrived. I fix you right up. No one else. Clean as a whistle. You're Prince, Howie. See you later, Howie. Na várjatok, akkor viszont rám borította a smlötyit. Az a tag. Én előkaptam a stukkert, és elkezdtem utána futni. Ő itt elfutott erre. Aztán futottunk utána erre. És ő itt turkált valaki, de az innen már most eltűnt. És jól emlékszem, bejöttünk ide.
És még oda lehet menni, és az azt írja, hogy logged. Talán így, hogy nincs nálam fegyver, lehet, hogy így... Locked. Hova lett? Locked. Na várjunk. Some kind of insect. There's not a lot I can... I'm absolutely certain Lucy Devlin was involved in this heinous act. She's the young girl who works for me. She's responsible for all this mayhem? No, of course not. It was two men acting in concert with her, obviously. You know this girl or not? Nope. I know who I know, and who I don't know. I don't know her. Think hard. Okay. Huh. Maybe seen her once. At station. Riding north on bullets. Locked. Márpedig ez itt logged. Locked. Na, ilyenkor mit csinálsz? Mert most őt itt nem találom sehol. Márpedig ide futott be az a replikáns. Legalábbis szerintem replikáns. Yuck. Nem látok semmit, amire rá tudnék klikkelni. Na várjatok, lehet, hogy belódolom. Nem ezt, hanem ezt, és akkor fussunk utána. Igen, most ott van az a valaki. A big guy run past here? Hey, maybe spare some chinion? Sorry, pal. All I got are hundreds. Hey, that'd work. Nem segít. Igen, és ide futott be. Tehát ez tuti fix, hogy ide futott be. Próbálom még egyszer. Szerintem itt kell, hogy legyen ő valahol. Locked. De nem. Locked. Nem, na várjátok, akkor betöltöm még egyszer. Itt rám borított a szlötyit, szerintem erre futott, vagy lehet, hogy erre jött el. Várjál, lehet, hogy a másik irányba ment el? Itt lefelé, erre. Nem, mert itt csak a hátrafelé jövök ki. Akkor beszéljünk vele. A big guy run past here? Hey, maybe spare some chinion? Sorry, pal. All I got are hundreds. Hey, that'd work. Hey, Pop. Hey, Pop. És akkor ő nem mondja meg, hogy merre ment innen. Aha, de azt megtaláljuk. Remotely interesting, but hell, if I was gonna root through trash, my expectations weren't too high. Más nem találunk itt egyébként, már csak ezt találtuk itt, ezt a rendszámtáblát. Ezekből meg nem lehet kinyitni. Érdekes. Hát ki érti ezt?
Locked. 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 És azt nem tudom most, hogy talán, hogyha, de nem is visszatöltés lenne itt a lényeg, mert ugye a játék az mindig másmilyen. Mindig máshogy oldja meg ezeket a dolgokat. Csak hogy hogy itt van valami, amit én nem veszek észre, ez simán csak zárva, és ha fegyvert veszek elő, akkor is. Barom jó kérdés egyébként. Howie Lee's in Chinatown. I'd eaten there myself. Jó kérdés amúgy, hogy ezzel most itt mit csinálsz ilyenkor. Ez szép kis sütemény ilyenkor. Mert most az a bajom, hogy halványlag gőzöm sincs, hogy hova lett az a csávó, aki itt elfutott. Egyszerűen nem tudok rájönni. Bár... Resident Evil kopie? Közel egyébként, FG. Közel. Nagyon közel vagy. Locked. Ez így locked. Márpedig itt nincsen sehol. Fegyvert hiába veszem elő. Márpedig valahol itt kell lennie, tehát meg kell, hogy találjuk. Kizárt dolognak tartom, hogy nem lehet megtalálni. Mi van akkor, ha ez egy bug? Locked. Mi van akkor, hogyha ez egy game breaking bug? Mert én úgy emlékszem, hogy ennek itt le kell ugrania. Vagy valahol itt kell, hogy legyen. Vagy azt hiszem, hogy ide bejöttünk, és itt állt. Locked. Ha. Na várjatok. Elfutok erre. Jaj! Ezt nem akartam, bocsánat. Töltsük be. Meg kellett volna tenni a fegyvert, mert hogyha rákattintasz, akkor azonnal megöli. A big guy run past here? Hey, maybe spare some chinion? Sorry, pal. All I got are hunt. Hey. Most ezt áttúrjuk, és akkor itt lesz ez. Az rendben van. De ha ide bejövök, itt nem volt itt a múltkor sem, és itt nem látom sehol ezt a nagy tagot. Mi a francot kéne itt nekem csinálni? Hát erre futott el, máshová nem tudok menni, csak ide. Lehet, hogy bele sikerült futnom egy game breaking bugba, és innen nem megy tovább a játék. De ezt nem akarom elhinni, hogy pont én futok bele, hát ez egy sima gogos verzió. Tehát nem is az enhanced, hanem a normál. Mit nem látok én itt? Látod, hogy mi zajlik a Naughty Dog műhelyében? Nem hiszem, hogy lesz Last of Us 3, srácok, mert nincs értelme a Last of Us 3-nak. Ha csinálnak a Last of Us 3-at, ez egy ökörség lenne, szerintem. Minek? Kár szerintem Last of Us csinálni. Hát lezárult a történet. Tehát most ugyanazt tudják,
ugyanazt tudják csak még egyszer elsütni. Tehát már Ellie-nek a történetét lezártuk igazából. Véget ért. Tehát ott már nem tudunk mit... tehát én nem látom értelmét. Tehát nem látom értelmét annak, hogy akkor legyen megint egy Last of Us. Tehát, hogy Last of Us-t minek? Tehát az Uncharted-ot is lezárták, a Last of Us-t is lezárták. Last of Us 3, szerintem butaság lenne egy harmadik Last of Us csinálni, úgy, hogy alapvetően a második az teljesen jól le lett zárva. Tehát most kinek kell még egy harmadik rész? Most megnézzük, hogy Ellie még egyszer bosszút áll, vagy hogy mit tudom én, Joel sírjánál sírunk 10 órán keresztül, tehát hogy ez így... Én azt gondolom, hogy lezárták. Új játékot kéne már inkább csinálni, nem Last of Us-t fejni. Meg minek fejni ugyanazt a dolgot, tehát ugyanazt az egyetlen egy dolgot. Tehát így csináltak ők már jó játékot, ezen kívül is én azt gondolom, hogy befejezték. Tehát az Uncharted-ot is le kell tenni, most már a Last of Us-t is le kell tenni, most már ideje jó játékokat csinálni, meg új játékokat. Tehát az, hogy ugyanazt megcsináljuk még 25-ször, annak én nem látom értelmét. Az egy butaság lenne. Meg most ki akar megint Last of Us-szal játszani? Most volt a második, mindenki végigvitte, mindenki leizzadt, hogy mennyire rossz, meg akinek tetszett, annak meg nagyon tetszett, én nekem nagyon tetszett egyébként, de hogy most egy Last of Us 3-at, tehát megint akkor elkezdeni ezt a kínlódást, hogy akkor Ellie keresi a párját, és akkor nem találja, és akkor a gonosz férfiak nem engedik, hogy ő szeres. Tehát én most ebben már nem látok rációt. Tehát csinálják már egy kalandjátékot, ami jó is. Tehát most ez a bosszú történet, ez tök jó volt a Last of Us 2-ben. Szuper volt, én nagyon jól éreztem magam, ez egy nagyon jó játék volt. De ez ennyi. Ez ennyi. Én sajnálnám egyébként mélységesen, hogyha most kiderülne, hogy a Naughty Dog egy Last of Us 3-at csinál. Egyébként a Naughty Dog szerintem nem Last of Us 3-at csinál, hanem a Last of Us 2-nek a multiplayerét. Ugye ők már évek óta ezzel foglalkoznak, azt hiszem most már talán 2 éve. És semmi más nem csinál, csak egy Last of Us 2 multiplayer-t. Szóval igazából én nem látom értelmét már megint egy másik Last of Us-nak, szerintem jön egy multiplayer, és aztán valami mást kell csinálni. Ehelyett, mert ebben én már nem látom az értelmet. Locked. Simán csak zárva van, de nem tudok itt már semmit csinálni. Muddy boots. There's not. I'm absolutely certain Lucy. How? You know this girl or not? Nope. I know who Lehet, I know. hogy... Ugyanazt tudom csinálni, mint az előbb is megcsináltam, hogy erre elfutok, de szerintem ő már nagyon messze van. Nem dobja be nekem ide őt. Attól tartok, hogy ez egy bug. És emiatt nem tudom őt itt megtalálni. Hát nézd, Wolverine, ha jön egy Last of Us 3, biztos fogok vele játszani, de én nem várok egy Last of Us 3-at, szóval nem az van, hogy én most a Last of Us 3-at várnám, és most itt én ezt egy fontos dolognak tartanám, hogy jöjjön egy Last of Us 3. Nem igazán érdekelne most itt engem egy Last of Us 3. Úgy nagyjából semennyire. Tehát most, hogyha bejelentenék, hogy 2025-ben jön a harmadik része a Last of Us-nak, oké. Jöjjön, de hogy így nem dobnám el magam, hogy most így úristen, de várom meg, hogy ez mennyire fontos része lenne itt most a dolgoknak.
Ez olyan pletyka szerintem, amivel most egy csomót tudnak, egy csomó mindenkit tudnak ezzel így úgymond hype-olni. Meg egy csomó kattintást tudnak ezzel szerezni, de hogy a Naughty Dog amellett, hogy csinálja a Last of Us 2-nek a multiplayerét, meg hülyeségeket írogatnak a Twitterre, ezen kívül nagyon más nem igazán csinálnak. A Last of Us 2 ráadásul szarul futott. Tehát, hogy egyszer rosszal futott, bocsánat, nem futott, hanem fogyott. Tehát nagyon-nagyon rosszul fogyott a Last of Us 2. Nem adtak ebből 10 milliót sem. Tehát alig azt hiszem 7 vagy 8 millió ment el belőle összvisz. Nem elég. Tehát az a pénz, amit ráköltött a Sony a Last of Us 2-re, az bőségesen nem hozta vissza. Úgyhogy én azon se csodálkoztam volna, ha bezárják a Naughty Dogot, de nem zárták be a Naughty Dogot, mert a Last of Us 2 egy nagyon jó játék lett. Hál' Istennek egy nagyon jó játék lett. Viszont az, hogy nekem nem lett meg, hogyha nem rájuk építenék így a jövőbeni nagy terveket, mert olyan nagyon sok pénzt nem keresnek a Sony-nak. Igazából. Olyan rettenetesen sok pénzt nem keresnek. És a Sony is azért egy profitorientált cég, tehát nyilván én is nagyon szeretem a Sony-t, meg tök jó játékokat csinálnak, de pénzt keresni szeretnek a legjobban. Az viszont nem igazán megy nekik úgy, hogyha nem adják el a játékaikat, már pedig a Last of Us 2 az nem ment el jól, semennyire sem. Ja, most így meg elmennék innen, mi? Menjünk el innen, meg jöjjünk vissza. Gigantorral játszhas. Én nagyon szerettem Abbyt egyébként. Szerintem Abby egy tök jó karakter volt. Tehát én például nagyon jól nekijöttem Abbyvel abból a szempontból, hogy ő egy nagyon jó karakter volt. De igazából, srácok, most így nagyon magamban nézve, én most megint ezt így végignyomni, meg végig szenvedni, meg ugyanazt megcsinálni, hát igen, ez retro játék maximálisan. Szia, Remolian. Ez a Blade Runner, így van. De szerintem sikerült egy game breaking bugot összeszednem, és nem jön be egy script, aminek be kellene. Ez de kár egyébként, srácok. Pedig a The Dig olyan jól működött, de most itt nem történik meg valami, mert itt egyébként az, akit itt üldöztünk, annak itt kéne lennie, de nincs itt. És nem is jön elő. Úgy látom, hiába beszélgetek, meg járkálok bárhova is. Úgy emlékszem, hogy itt van valahol, és itt lehet eldönteni, hogy lelőjük-e, vagy megtartjuk, de lehet, hogy tévedek. Locked. Hát na mindegy, lehet, hogy most ez itt bevagolt nekem, srácok, aztán majd itt valamit csinálunk. Nem tudom, majd mindjárt eldöntöm, hogy mi legyen. Szerintem ő elmenekült előlünk, őszintén megmondom nektek, és emiatt őt nem tudom megfogni. Na mindegy, akkor menjünk tovább, vagyis hát próbálkozzunk tovább menni. Aztán lesz, ami lesz. Innen kiszedtem, amit ki tudtam. Szerintem egyébként, amit lehetett, azt már itt megnéztem. Na jó, menjünk innen. Menjünk akkor innen. Resident Evil HD remake-kel játszol. Fel van tupírozva. Ez tök jó. Az tök jó. Nem tudom, a HD remake egyébként mit tud. Én még azzal sosem játszottam. És te, Wolverine, egyébként várod a Last of Us 2-t?
Vagy a 3-at. Tehát itt van olyan, aki nem várja a Last of Us 3-at. Ti örülnétek egy Last of Us 3-nak? Itt akik itt vagytok a chatben. Egyébként a múltkor is kérdeztem már ezt valaki. Mi az Isten? Mi volt ez? Rumor has it you've been earning your stripes, McCoy. Ez az volt, aki elszaladt, és akkor most őt itt meg kellett ölni. Working on it. Keep it up. You just might have a future in this business. I understand it's got a hell of a retirement plan. You VK the mark before retirement? Így egyetértek veled amúgy, Wolverine. That's why they call it the Hát én is inkább egy Spider-Man-nel játszanék. Vagy valami újjal. Valami újjal. Remember that. I checked with UN Air. Looks your rep swung that moonbus massacre last month. They ever find the moonbus? Disappeared into thin air. Brian thinks it crashed out in the Kipple. How many reps we talking about? Enough. They're Nexus 6s. Ó. So don't take too much slack. Tehát van olyan remólián, hogy újra kell kezdened az egészet, ha nem fejlesztettél rendesen. Hát akkor most magyarázatot kaptunk arra, amit az elmúlt 5 percben itt csináltam. Tehát nem az volt a lényeg, hogy lejöjjön az a csávó, hanem ő idejött. Ott van. Yuck. Yuck. Tehát nem ott támadott meg minket, hanem az apartmanunknál. Igen, mert a játék az egyébként minden végigjátszásban más, úgyhogy emiatt az emlékeimre sem tudok hagyatkozni, hogy akkor most hogy van ez a játék. McCoy, 88F. Mert változik. Minden végigjátszás során változik a játék. I lived with the best gal I'd ever seen. She was 2 now and full of life and love. She'd cost me about a year's salary, but she was worth it. It was good to have someone warm nearby after completing a dirty job, and the retirement swag from this case would go toward getting her a partner. Figyelj, nagyon jó a Last of Us. Revolian, én egyébként javaslom, hogy ha eddig nem, akkor ezután próbáld meg bepótolni. Tök jó, hogy játszhatsz vele életedben először majd. De az első 2 után az, hogy én még egy harmadikat megint itt elkezdjek csesztetni, az srácok, azt el sem tudom képzelni, hogy ezt én valaha is szeretném. Tehát egyszerűen nem. Tehát sokkal jobban örülnék, hogyha csinálnának egy újat. Tehát, hogy lenne egy új kaland. És akkor az értitek, az is lehetne egy hasonló emberi történet, vagy bármi ilyesmi. Tehát én borzasztóan örülnék neki, hogyha lenne inkább egy új játék. Most of the 3s, 4s and 5s I'd seen would just give up when you had them. But these 6s, they were a whole other breed. Egy kis 90-es évekbeli soundtrack. Jó dolog egyébként teljes mértékben a Last of Us minden tekintetben. Tehát ez egyik legfantasztikusabb játék, amit vala lehet látni. Nézzétek, hogy milyen szép ez a város egyébként. Pixel grafikás persze, de nézzétek meg. Azért ki van ez dolgozva, meg van csinálva. Azért ez a bűzös nagyvárosi rész azért csak látszódik. És ez tök jó. No messages. I'm in demand. No messages. I'm in demand. Nincs üzenetünk. No problemo. Ez nagyon jó point and click játék volt, igen.
Ez egy nagyszerű darab volt. Nagyon jó cucc volt. No messages. I'm in demand. I'm in demand. Nem kaptunk üzenetet senkitől. No messages. I'm in demand. Jó. Tudunk-e itt még bármit megkattintgatni? Aludni tudunk itt? Tudunk egyet itt aludni. Got your delivery here, man. What? Kingston Kitchen. Oh, yes, right. Hold on. Is this what the gravity be like on Mars? Oh, no. It's about a third of what we got here on Terra. Real comfy. How about turning that dial, okay? When I say... Please, can you control your rat? Ez egy kult klasszis kalandjáték. Kult klasszis. Boring. Old man Tyrell's been on a Wagner kick lately. He never shuts up. You also do outside work? Sweetie, I never go outside. It's bad for the glands. How about Nexus 6? You know a lot. Azt hittem bebagolt a játék, de hát itt minden végigjátszás más. Hiába emlékeztem én, hogy mi van ott. Nincs ott semmi. Understand good, it holds deep meaning for me now. Where be your research on Nexus 6? Ó, te nagyon szereted a Final Fantasy-t. Én azzal nem játszanék. Nekem az már sok. Revolien, az nekem sok. One more minute, you be swallowing this explosive. 3 more minutes, they be hosing you off the true life building across town. No, I swear. I don't have anything. If I did, I'd give it to you. My people sick and dying. You tell me something. Talk to Dr. Tyrell. Tell me something I don't know. The organ designers, Miraji, Hannibal Chu, Luther and Lance. They're closer to him than I am. Where? DNA Row. They're all working down on DNA Row. Mm-hmm. You one miserable package, man. No, please, don't. Simán kinyírja. Ó, nem, csak a kamerát szedte ki. Azt hittem kinyírja. Pick up. Hope you aren't camped out there with a bottle of tequila. Oh, very funny. Early bird slays the worm, McCoy. Don't worry, I'm up, Lieutenant. What's the buzz? One of Tyrell's employees got his fat face splattered all over the marble interior of the Tyrell building. Inside? That's right. But we also got a sweet little Vágó módon játszanak vele. Elhiszem, hogy az bosszant. Amikor valaki azért játszik vele, csak hogy meglegyen. Ez annyira nem jó. Oké. Kialudtuk magunkat, meg minden oké. Gyere, kutyus. Adunk neked egy csokit. Ja, adunk neki kaját. Kaját kell neki adni. Here you go, baby. Dinner time. Úgy, mielőtt elmegyünk, mindenképpen adni kell neki kaját. Ez egyébként pontos, higgyétek el nekem. Meg akarod ölni? A kutyát? Nem. Olyat nem csinálnék. Ha meg lehetne se. És amikor itthon Red Dead Redemption-öztem, és akkor így vadászgattam ilyen nyulakat, meg ilyeneket, akkor is itt a feleségem ki volt akadva. Úgyhogy lehet ilyen játékokat játszani, állatokat kell ölni, úgyhogy Isten ments, hogy ilyet megtegyek. Ha kötelező lenne, sem tenném meg szerintem. Bárki tudja, ha kötelező lenne, akkor lehet, hogy azt mondanám, és akkor azt mondanám, hogy ezek vérkutyák. Vagy démonkutyák, és akkor lehet, hogy engedni. Bestiával játszott hard módon. Aha. Ez is milyen jól néz ki.
Megőrülsz. McCoy, LPD. Just a minute. Where do I go? Grav test on the east wing, 66th floor. Here's the footage from the security cameras. You get a pretty good look at the man's face. How'd he get past you guys? He pretended to be a delivery man. Dr. Eisenduller ordered in a lot, so it didn't seem unusual. I may have more questions for you later on. Yes, sir. Jaj, majd legközelebb felteszünk neked egy csomó kérdést, öcsém facsiga. Ezt nézzétek meg, ez hogy néz ki? Hogy néz ez ki? Oda nézzetek, mennyire fantasztikus. Fantasztikus. Meg lehet simogatni a kutyákat, igen, meg beléjük is lehet rúgni, hogy menjenek onnan. Sok mindent lehet csinálni. Erről leginkább Wolverine tudna mesélni, ő a nagy Red Dead fan. Ha lehet ilyet mondani, Wolverine. Vagy nem is tudom, valamelyik őtök mondta, hogy nagyon szereti a Red Dead-et. Én szeretem úgy a Red Dead-et nagyon. Csak azt tudom, hogy Wolverine nagyon sokat játszott vele. Tyrell engineers might forget their passwords, but what would the Grav Lab boys need with replicant DNA sequences and incept dates? Van más itt. Jesus. I've seen worse, but not by much. Learn anything? You could strain him through a sieve. Másfél keresztületet milyen szar a boss fight. Sajnos ilyen hibát már én is elkövettem egyébként. Igen, ez az a baj, hogyha valaki ugye nyomja a baba hisztit a streamben, az eléggé visszatetsző, arra figyelni, hogy ne legyen baba hiszti. Hogy jaj, de rossz a játék. De tudjátok, azért nagyon figyelni kell oda, hogyha valami nem jó, sosem szabad, én mindig arra próbálok a legjobban figyelni, hogy olyat semmiképpen se tegyek, hogy mondjuk a játékot szidom, hogy tudjátok, hogy mit tudom én, hogy arra játék. Vagy ilyesmi. Tehát, hogy arra nagyon kell figyelni, hogy ha valami nem működik, vagy nem jó a játékon belül, akkor ne az legyen, hogy a játékot kezded el piszkálni, hogy szar a játék, hanem elsősorban próbáld meg saját magadat először górcső alá venni. És ha ez megvan, és úgy sem megy, akkor lehet nézni, hogy esetleg mondjuk bugos a játék, vagy ilyesmi. De az, hogy mit tudom, valaki tényleg elkezd babahisztizni. Arra figyelni kell, azt nem szabad csinálni. Meg az gáz, hogyha itt ugye... Disgusting. This hearing yours? Maybe it belongs to that other cop who was up here. The babe with the shades and the cigarettes. Ain't her style. Call her babe to her face, you're liable to end up with a severe limp. You spot anything you think I ought to know about, tell me. Absolutely. Van-e itt még bármi? Hát, aki a kontrollerét összetöri, az már nem. More dead animals than live ones in the last 24 hours, and now it was dogs. 3 of them. I thought about Maggie and nearly threw up. Két dologra kell nagyon vigyázni, szerintem, ha az ember élőadásra adja a fejét. Az egyik, hogy a nézőidet ne basztasd. Tehát még ha mérges is vagy, akkor ne a nézőkön törzsd le. Tehát az legyen, hogy mit tudom én, nem tudok megölni boszt, és akkor veletek kezdtek el úgy beszélni, mint a kutyákkal. A másik meg, hogy a babahisztit el kell kerülni. Szarjáték! Nem igaz! Megint csalt a boss, meg ilyenek. Nem, sose csal a boss, ilyen sajnos nincs, de jó lenne, ha lenne. Én nekem is sosem, a Pokémonban láttam őt, hogy visszacsítelte az életét a Pokémon, de ez egy Pokémon játék, srácok. Azt semmiképpen nem keverném bármihez, tehát a Witcher 1-hez, Elden Ringhez. De az Elden Ringnél is láttam embereknél babahisztit. Azért figyelni kell, hogy ne legyen. És az volt a password, a kutya neve. Meg is kaptuk egyébként érte a kis feljegyzésünket, szuper. Lagging behind again? Didn't say anything about me working with a partner. Oh, in a pig's ass, Slim.
No, I'm following up on my own. Could be it's linked to this Tyrell debacle. How's yours connected to mine? I'm still putting the pieces together. It's all stored in Esper's mainframe. You hear about the Moonbus massacre? Gaff mentioned it. Could be our cases are overlapping. I might keep you posted. Do that. Moonbus Massacre. Igen, az a baj, hogy mit tudom én, tegyük fel, hogy mondjuk te kezdő vagy egy játékban, és bejön egy profi, és ugye hát próbál neked tanácsokat adni, és az a helyzet, hogy ezeket a tanácsokat a helyén kell tudni kezelni. Tehát nem szabad azt venni, mint hogyha az egódat próbálná meg megkérdőjelezni. De van, aki annak veszi. Te próbálsz segíteni, a streamer meg úgy érzi, hogy hülyének nézed. És ilyenkor kitörhet ilyen örjöngés. Smart. What was his job? Grav test chief engineer. The lab runs tests to see how a replicant would perform in different planetary gravitational fields. That kind of thing. One of the other engineers could tell you more. Jó, az mondjuk, tehát azt el kell mondanom, hogy az tényleg rettetesen bosszantó, mit tudom én is elderingeztem, és akkor bejött valaki és közölte, hogy ha nem ezt a fegyvert használnád, akkor már a következő bossnál lennél. Tehát nyilván ilyenkor az ember az arcát lekaparja, hogy de ember, tehát hogy hova sietsz, mi az, hogy a következő boss, milyen következő boss, miről beszélünk, és akkor nyilván ha ez valaki éppen mondjuk nagyon fáradt, vagy nem tudja helyén kezelni, de arra figyelni kell, tehát élőadásban nem teremtheted le a saját nézőidet, hogy húzzál már minden a csába, öcsém, mert hülye vagy, ilyet nem csinálhatsz. És hát csinálhatsz, csak ez nem jó. Hey, you know, company rules only apply to the lesser mortals. How do I get in to see the big boss? You don't, unless he wants to see you. Okay. How do I make him want to see me? Well, you could call his personal assistant. Who is? Don't know offhand. Yeah, I get the picture. Tehát akkor beszélnünk kéne az asszisztensével, akit meg nem ismer senki, hogy beszéljünk a Big Boss-szal. Szuper, tehát akkor nem lehet vele beszélni. Security is tight as a drum, if that's what you're asking. Somebody tried to access restricted data from the terminal in Dr. Eisendoller's office. But they couldn't get in. Yeah. Looks like Dr. Tyrell keeps his files safer than he keeps his employees. I may have more questions for you later on. Yes, sir. Ja, majd még kikérdezlek, nehogy azt hitt, hogy itt béké hagylak. Menjünk akkor a toronyházhoz vissza. Jong. Ezért lett ez ilyen nagyon-nagyon jó játék, mert rengeteg szálon fut, és rengeteg helyszínen. Ezért lett ez ilyen óriási siker annó. Police Stationben egy picit nyomozgatunk akkor. Ugyanazt fogjuk csinálni, mint már láthattatok. Scanning video disk. One enhanceable image found. Adding enhanceable photographs to Kaya database. Jó. Tyrell Grav Test Lab. És akkor tudjátok, amit csináltunk már a játékban, szépen elkezdjük kielemezgetni, hogy ki volt ez a gyilkos. Replikáns? Ember? Ezért ilyen fantasztikus ez a játék. Sajnos a mai embereknek már ehhez nincs türelme, hogy egy ilyet megcsináljanak. Pedig tök egyszerűen gondolkozni kell. Rettekés, mi ez a grafika? Ez a next gen? Benne hagytam volna a játékban? A leírásban, hogy next gen? Blade Runner? Nem hagytam benne. Hát, ez egy less gen. Még így is szebb, mint némelyik Nintendo játék. Nem akarom bántani, tudjátok, hogy én nagyon szeretem a Nintendót. Mi van a kezedben, barátos? Bomba? És mi ez a kutyman? De Cuki pont belenézett a kamerába. Csompi. Ezt te mit csinál? Jaj, az ő gyakörvét találtuk meg. Ricky. The dog collar has a name on it. Ricky, maybe? Give me a hard copy of that. Give me a hard copy of that. Nézzük meg, mi van ebbe a tatyóba.
Aha. A takeout box from Kingston Kitchens. Na. Give me a hard copy of that. Ez is megvan. Nem éves egy játékot, az felesleges szerintem streamelni. Unja meg, nem érdekli, de az úgy... Igen, tehát ezért is nem szoktam, ezért is nem streameltem a Callisto protokollt, meg a Need for Speed-et. Persze nyilván jöhet a kérdés, hogy de honnan tudod, hogy unalmas lesz, aki se próbálod. Utána kell olvasni. Ma már nem úgy, hogy el kell menni a sarki boltba, és meg kell venni a PC Gurut vagy a GameStart. 100 000 gameplay van fent a YouTube-on, úgy, hogy még meg sem jelent a játék, és 1 millió cikk van a játékról, úgy, hogy még meg sem jelent a játék. Utána lehet nézni, hogy van-e, tehát látod-e te benne azt, hogy te azt hogy fogod csinálni. Úgyhogy én úgy vagyok vele, srácok, hogy ezért is nem streameltem a Callisto protokollt, mert láttam előre, hogy én már játszottam a Dead Space-szel, tehát én nekem nincs rá igényem, hogy most még egyszer játszok a Dead Space-szel, semmi kedvem hozzá. A Need for Speed meg nem érdekel. Nem azért, mert autós játék, hanem egyszerűen azért, mert nem látok benne semmi olyan nagy dolgot, ami engem bármilyen szinten is megmozgatna. Képzeljétek el, hogy itt ülnék Need for Speedezni, és látnátok a szememen, hogy már a fenekelig le van csúszva kb. Úgyhogy igen, de azt is meg kell érteni, hogy aki az egzisztenciáját teszi arra, hogy streamel, annak akkor is kell streamelni, ha nincs kedve. Mert akkor is kell. Mert vannak előfizetőid, sokan, akik egész egyszerűen elvárják tőled, hogy játsz. Let me guess. He's planning on taking out a small city. Lieutenant's a big believer in overkill. Igen, úgy unalmas lehet, hogy 11 gyerekkel ugyanazt a fájtot végignézni, igen. Igen. That weapon shipment just came in. You got the paperwork handy? Why? You got a pressing need to rummage through my private files? Yeah, I forgot you were keeping your lacy under things in there. Look, Jack, I just want to see what they're charging for a crate of rifles these days. Too damn much if you ask me, especially at the rate the assault teams are losing them. I guess there ain't no harm in it. Aha. You keeping busy, pal? Nah, the place has been pretty quiet the last couple of days. Menjünk le a főnökhöz. És ezt most mondjuk el neki. Nem az összes kutya, macska, android, mert nagyrészt akkor már kihaltak? Kihaltak, igen. Kihaltak, és nagyon nagy igénye van az embereknek az állatokra. Nagyon hiányzik nekik egyébként, hogy legyenek állataik, de amúgy kihaltak, igen, jól tudod. De nem tudod innen sem megállapítani, hogy az a kutya, vagy az a madár, az replikáns, vagy élő. Úgy szól a fáma, hogy egyetlen egy élőlény sem maradt már a Földön. Tehát már nincsenek állatok, csak emberek. De ez nem jelenti azt, hogy azért ne történhetne meg az a furcsaság, hogy egyszer mégiscsak találkozunk egy élő állattal. Várjátok, de itt meg nincs itt az öreg. Nincs itt. Az vajon hol lehet? What do you know? Zero that would interest you, detective. What do you know? Zero that would interest you, detective. Inkább arra gondolsz, hogy sűrűn lehet látni. Igen. Igen. Igen, az nem jó. Az senkinek nem jó, amikor látjátok, hogy már majd belealszik, meg már utálja az egészet, az nem. The Tyrell Corporation today recalled the last 4 functioning entertainment model Nexus 5 replicants from off-world service. Dr. Eldon Tyrell, speaking at a shareholders meeting, denied allegations that the model was defective and possibly dangerous.
The simple fact is that the model wasn't performing its designated function. There was one isolated incident of violence. Nincs különbség. Nincs különbség egyébként, csak itt replikánsnak hívják. De igen, amit mond is hogy az egy klón valójában. De szerkezetileg az is egy eszköz igazából. I've gotten all I can from that. You keeping busy, pal? Nah, the place has been pretty quiet the last couple of days. You keeping busy, pal? Nah, the place has been pretty quiet the last couple of days. Vele már nem nagyon lehet semmit sem csinálni. Hit the lock, Jack. I guess there ain't no harm in it. Target and shoot all threats. Do not shoot innocents. Confirm target as hostile before shooting. Muszáj ezt nekem csinálni? Ja, ez egy sima shooting range, és akkor most meg tudjuk nézni, hogy lehet látni, akinél van ilyen kék cucc, hogy az hostile. Aha. Ott lelőttem egy csecsemős anyukát. Szuper. Innen nem lehet kimenni? Mert én most ezt nem szeretném végigcsinálni, vagy muszáj? Itt nem lehet kimenni valahogy. Hát csak arra jelzi, hogy lehet menni, hát akkor menjünk tovább, ez van. Lehet látni, hogy ilyen kék színű valami van náluk. Ez már fegyvernek számít. Igen. Ezt lehet, hogy nem kellett volna lelőni. Csak akkor fogja rá a fegyvert, hogyha becélzom. Egyébként nem tartja rá. Azt tudom, csak hogy ki lehet-e innen menni? Vagy ezt muszáj vagyok végig lövöldözni? Lövöldözzük végig. Van egy ilyen messiás szál, igen, amit mond Exterion, és ez egyébként real. Rettentően furcsa és különleges sztori szál, hát igen.
Az ember volt. Azért adott ki hangot. Nem célzok valami ügyesen. Én, mint FPS bajnok. De nagy hülye vagyok, hogy eljöttem ide. Öcsém, most ezt végig kell lövöldöznem. Remélem nem lesz ebből túl sok. Nem is ebbe a szobába akartam menni, vissza akartam menni oda, ahol nyomozni kell. Viszonylag jó vagyok. Még most. Olyan, mint egy Bowser játék. Proceed to exit. Halleluja. Azt hiszem ezért nem kapunk semmit, ez csak egy shooting range. Tehát nem lesz érte semmilyen. Aha, igen, itt lehet kijönni. Jó, akkor menjünk már be ide a bizonyítékokhoz. Lehet, hogy a database nem felejtettem, elfelejtettem volna be. Elfelejtettem volna összekattintgatni. Várjunk csak, ebben nem. Aha, és akkor most mehetünk ki, és azt hiszem most kéne beszélni a főnökkel amúgy nekünk. Pa-pa-pa-pam-pam. Szerintem ezt a játékot nem fogom tudni úgy végig... Aha, igen, itt van. Az a helyzet, hogy nekem van egy olyan érzésem, hogy nem fogom tudni végigvinni úgy, mint a The Dig-et. Azért, mert ebben a játékban azt tudnatok kell, hogy minden egyes végigjátszás mentés... Látok 16-11, hogy meg tudjam különböztetni, mert órát meg nem ír mellé, mert ugye ez egy viszonylag egyszerű játék, ugye itt a mentés az borzasztóan gyorsan történik. Na, doncsizzunk vele. Mert a Dignél van egy egyenes arányú vonal, amin haladunk, itt meg nagyon-nagyon szertágazó, ezt szerintem nem fogom tudni végigvinni. Hát nézd, Rebolian, neki nincs választása. Tehát az egész egzisztenciája rajta van a streamelésen. Tehát ő nem csinálhatja meg azt, amit én, hogy most értitek, és most nem magamat akarom fölé emelni, ne értitek félre, de neki nem fér bele az, hogyha nem 6-7-800 ember nézi. Tehát hogyha 400-an nézik, az egy nagyon rossz stream neki. Az azt jelenti, hogy nem jött a bevétel, a reklámok nem mentek rendesen, nem volt elég feliratkozó, követős, tehát ez ilyen. És akkor az egy X az a játék, és mehet a következő, amit lehet, hogy többen néznek. Tehát Fortnite, Minecraft, No Man's Sky, tehát próbálkoznia kell. Ez ilyen. De ez ilyen, ha beleülsz ebbe a hintába, akkor nincs panaszkodás, hogy jaj, unalmas játékkal játszok. Nem, arra kell gondolnod, hogy ebből élsz, ez a munkád, munka után is, munka közben is valami nem tetszik. Benzinkút szimulátor, így van, az kell a népnek, igen. So the check's in the mail. Hey, don't worry. The boys upstairs want to keep our best and brightest happy. Any idea what you want to spend it on? I was thinking maybe a companion for my animal at home. Forget that. Buy yourself something nice. Hát ez ilyen, Remórián. Tudom, hogy ezt... Egyébként én közben figyelek a szövegre, majd ezt a VOD nézőknek mondom, akik visszanézik ezt a streamet. Higgyétek el nekem, hogy egyébként én itt hallom, amit mondanak. Hogy másról beszélek.
We'll get back out there. Those reps ain't retiring themselves. Yeah, suicidal targets would make my job a lot easier. Everybody's got a job, kid. Sorry to bother you, Lieutenant. I was just checking in. We'll get back out there. Those reps ain't retiring themselves. Yeah, suicidal targets would make my job a lot easier. Everybody's got a job, kid. Én el sem tudnám képzelni, hogy most itt elkezdjek Fortnite-ozni, mert azt sokan nézitek. Tegnap is voltatok a Witcher adáson, volt, hogy 26-an is. De most csak azért Witcherözni... nem, most inkább az a játszok, amihez kedvem van. Igazából nem látom értelmét. Ez a basement, nem? De én nem a basementre akarok menni, hanem a tetejére. Az épület tetejére, mert innen most el akarunk menni. Méghozzá a roofra. Így van. Ezek a töltési idők akkoriban nem így voltak. Akkoriban nem így mentek a töltési idők. Na nézzük meg ezt az Android Road-t. És kapunk egy szutykos kis utcát. Egy tipikus Blade Runner-ös szutykos kis utcát. You know who deals in insects down here? You don't want insects? They're no good companion. But fish. Fish are good. I have every kind of fish for you. Fish, dorado, miniature sailfish. Very friendly. No thanks. I got a dog at home. Fish just as good as dog. No, my dog is real. Real? Oh, you must make lots of money. Van egy valódi kutyánk, tehát nem pusztult ki minden, csak nagyon sok pénzünk van szerinte. Down at end of Animal Row, you see big green sign? You try there. Good luck with dog, friend. Hope he stays healthy. She. Várjunk csak, de erre is el tudunk még jönni. Sima bazár, de tök jól néz ki. Szutykos kis utcák mindenütt. Ez a jó a Blade Runnerben. Hey. Hey. I got some new leads, Lieutenant. Get lost. We both got work to do. Mit csinál itt ő? De furcsa. Láttátok? Itt volt a Lieutenant. Mit csinál itt? Step up, step up. Mama Isabella cooked you something special. Put a glow in your cheek. McCoy, LPD. Mind if I ask you a couple of questions? Questions? They always need answers. This guy work for you? No. Sajnos ez van, Remorian. Ez ilyen. Ez ilyen. Ezért csinálom én is azt, hogy azzal játszok, amit szeretek, mert nincs rosszabb egy félbeszakított végigjátszásnál. Tehát a Bajonettát sem tudtam folytatni, nem volt értelme. Nem volt értelme. Hiába, hogy szerintem egy baromi jó akciójáték, de azt már nem tudtam volna még egyszer. Az 3 stream, az fú, még egy negyediket, az már megőrültem volna tőle. Az egész töltött, már fájt a fejem a villogástól. Sajnos ez így van, de erre van kereslet, Remóriám. Not for a month, eh? At least. No more till him pay up. You may have a little trouble collecting. He's dead. Utólag kaphatsz egyébként úgymond szeretetet a nézőktől, amikor egy ritka játékkal játszol, meghálálják neked, de ott a live-ban nincs meg a megfelelő nézettség, és az a helyzet, hogyha ezen van az egzisztenciád, akkor muszáj számokat hozni, mert számon kéri rajtad a támogatód, a akik a reklámokat tették a streamed alá, hogy mi ez a kevés néző, nem erről volt szó. Nekem azt ígértett, hogy itt 800 néző lesz. Tegnap benéztünk, az 450 volt. Hát ez elviselhetetlen. Tehát ez az annyira kevés, hogy röhely. És menni kell Fortnite-ozni, mert nem tudsz mit csinálni. Ez ilyen. Ha ebbe beleülsz ebbe a hintába, ezt így csinálni kell.
warned you, senor. You will surely die. But you're still standing. The poison, it acts very quickly. Miért ölne meg? If you're not dead already, you will live. This your work? Ah, dragon. Dragon? Dragon? Anosoptera, dragonfly, late of the American South Swampland. You sell jewelry with dragonflies? Item like that, very special significance. Very rare, senor. State item, and most likely part of large collection. Person must have plenty of money to obtain a collection. More than I can afford. You try Hawker's Circle. Might want to trade for this. Ha sikeres akarsz lenni, így van. If this is from a collection, I'm also looking for the other pieces. I make you a deal. I found out where to get dragonfly jewelry. Then you buy a piece, right? For a special lady friend. You come back later. I'll do that. You take care, chasing the dragon. Handsome man like you has lady friend, of course. All my girl cares about is food and love. Oh, how romantic. What is this girl's name? Maggie. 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 Ah, Maggie, senor. It's perfect, is it not? It's kind of ugly, but you tug me. You hear anything yet about that dragonfly jewelry, like what I showed you before? No, senor. My friend, he's asking for me. If you come back later, maybe I know something more. Visszajövök, akkor talán majd tud többet. Jó. Szénkre. Not today, thanks. Kígyót árul. Annyira nem kell most. You know anything about insects? I regret that I do not know one, save that I feed them to my snails. You do what? Artificial ones, of course. The safeguards in the design of my snakes would not allow them to swallow a real insect. I assume that this insect is already extinct. They all died after the war, yes. So the fakes must be pretty expensive. If bought in bulk, the price is acceptable. They do not need to eat them, of course, but the added realism is worth every penny. Have you ever seen such craftsmanship? Right now I'm more interested in the insect. Emlékeztek arra a insektre, ugye a lánynak a cipőjén, tehát most azt próbáljuk meg felkutatni. Azért beszélgetünk itt most mindenkivel, mert itt a piacon háta van, aki azt eladja. Háta van, aki látta, hogy ilyet valaki vett. Why aren't you out arresting criminals like that disreputable Bob fellow? Bob? He owns the armament shop up the street. He's insane, Nobleman, insane. He takes peculiar pleasure in majd beszélünk akkor vele. Hi, Bob. I cannot even go out for a Cisco without worrying whether Bob is going to sabotage my snakes. Thanks for your time. Jó. Menjünk, akkor keressük meg Babot. Mondom én, hogy ő lesz az. Akivel már nem ő. Majd mindjárt meglátjátok. Erre még egyébként úgy, ahogy emlékszem itt erre a részre. Nem is tudom, menjünk csak. Volt valahol amúgy a...
Bocsi. Na. Nem csak... 2 minutes. That's how much time I give every stranger that wanders in here off the street. Sell a lot of stuff that way? I don't encourage browsers. What impresses me are people who know what they want and are not afraid to pay for it. What's the most expensive thing you got in here? Value is a relative notion. What's significant to you might be meaningless to me. And vice versa. Everything here is guaranteed. The finest, most authentic anyone can get. Az a baj, hogy bement, meg kéne várni, ki jöjjön. Az a baj, hogy pont bement. Ki kéne, hogy jöjjön. Itt kéne még vele beszélnem. Az a baj, pont elment. Mi van akkor, ha rezetelem ezt a részt? És így visszajövök. Ott van. Gyorsan. Let me tell you what I want, and maybe I'll impress you. All my paperwork is in order. Doesn't matter. I don't read anyhow. What's your name? Easel. You move a lot of valuable goods through here? Valuable and exotic? How exotic? We're talking exceptionally fine jewelry in the shape of a dragonfly. Ah, they were so majestic. I remember them from my childhood, and that was the last time I've seen them. It's very important that I find out about this. Can you help me? If I see something, and you can match whatever my collectors will pay, it's all yours. Thanks a million. How about off-world assault weapons? You got anything that's a match for these? I don't deal in anything from the off-world. Much too hard to authenticate. A man of your expertise could probably tell, though. I don't even like to have them in here. My friend Shoshana Yuri picked up the Eos plague from some gunner's space helmet. He was vomiting blood for days. You say everything's top quality here. Now go for your old buddy Spencer Gregorian, too? I met him a while back. He bought some calfskin gloves from me. Said he wanted to do some gardening. Calfskin? Oh, calfskin. Gregorian said you were thrown out of cars for having violent tendencies. Whoever Gregorian is, he's lying. He also said you were a borderline sociopath who ought to be locked up, but I'm inclined to agree. Don't you wish I gave a damn about what you think? I can make you give a damn. Let me give you a little word of advice, detective. Stay out of my business. Oh. More importantly, stay out of my face. All I'd have to do is make one vid call and you would be shoveling shit off-world for the rest of your career. Talk to me like that some more and you'll be eating it. Perhaps I can interest you in this camera. 100 years ago, it was a cherished item. Ah. Whole families sat for portraits. I've seen plenty of photographs in my time. Have you ever seen this? Oh. Várjatok. Most kéne menteni egyet. Nem lódolni, menteni. Lovoldozás. Így. Mert higgyétek el nekem, lesz rá még szükségünk. Azért szoktam így menteni a Blade Runnerben, mert van, hogy sajnos a script, ezt képzeljétek el, hogy fogja magát, és néhány dolgot egész egyszerűen nem úgy csinál meg. Vagy nem úgy történik meg, ahogy én azt szeretném, vagy nem történik meg, és ilyenkor van esélyem visszatölteni. Mindezt a kamerát vegyük föl. Plusz egy papír, meg még egy. Igazából én nem szeretném egyébként össze-vissza szétölni. Nem úgy van, hogy ezt itt ki kell lőni, és akkor ezt így ki tudom nyitni. Az a baj, hogy van néhány dolog, amire emlékszem,
De van néhány dolog, ami így kiesett, mert egyébként én ezzel nagyon sokat játszottam, de még amúgy soha életemben egyszer sem vittem végig a játékot. Azt amúgy tudnotok kell, hogy akárhányszor játszottam vele, még egyszer sem sikerült. Ha le kellett lóra lőni a láncot. Ez nem volt meg. Na nézzük, hogy mit tudunk itt, meg hogy miből élünk itt. There were off-world rifles here and more. Grenades, explosives, modern csomó fegyver rifles, itt. and some police-issue restricted weaponry. EZO wasn't some small-time fence, but a big-time arms dealer. The exact arms that renegade replicants would be looking for to survive in the big city. Van egy nyílás a falom, próbáljunk meg azon átmenni. Aha. Aha. Lehet menni. Ha itt fel lehet menni. Ez is barom jól néz ki amúgy, srácok. Higgyétek el nekem, tök jól néz ki. I am not about to have all my hard work obliterated just because you stumbled into my shop, detective. Westerners need guns and hardware. All I need is will. Freeze, Yoshi! Easy. Whatever. Been keeping yourself busy? I'll be out of lockup within the hour. Your little skin job friend's gonna take up a collection to bail you out, or you got it saved up? Maybe I got friends in high places. Yeah, and if my aunt had balls, she'd be my Le vagyok uncle. döbbenve, What are srácok. you doing here, Slim? I was gonna ask you the same thing. I've been tracking this boy for a week. He thinks he's pretty Ezt még clever. sosem láttam ebben a játékban. Sosem. Ez emlékeim szerint ezt... The big guy with the dreadlocks. What's his name again? Hallucinate often? That's okay. Ezt mindig megölték. You'll be giving him up to me soon enough. I can handle it from here, Slim. Why don't you go buy yourself a lollipop? Something else to suck on. Very clever. But I wasn't trying to be. És most őt simán csak elviszi. Eddig nekem mindig az volt, azért emlékszem ennyire rá, mert emlékszem, hogy gyerekkoromban ez egy csomót játszottam vele, csak sosem tudtam végigvinni. De úgy emlékszem, hogy ez itt mindig meghalt. Most úgy látom, hogy nem. Öcsém, 97 óta még mindig tud változni ez a játék. Őrület. Egyszerűen őrület. Jaj. Na akkor menjünk innen. És tudom, hogy van-e értelme. Várjunk csak, nincs itt az a hölgy, aki szokott itt de ott van. Dumcsizzunk vele. Anything unusual happening down here? I haven't heard much. All been very quiet. Na jó, nem látott akkor semmit. I was fresh out of Leeds. Poking around Hawker's circle had been a waste of time. I had nothing to connect this EZO character to the Eisendaler murder. But if the replicants had done in one Tyrell scientist, maybe they'd go after another. And the subcontractors down on DNA Azért csak megtudtunk pár dolgot. Tyrell security to protect them. Oda most nem, itt vagyunk. Oda. DNA. Egyébként a város nagyjából töviről hegyire bejárjuk. Aha.
Ez ilyen jó kis szutykos utca. Egyébként annyira bírom az egész játéknak a képi ábrázolását, annyira jól meg van csinálva, oldva. What you want? I'm busy. Excuse me. Deliveries to Rare. LPD, I got a couple of questions. Így van. Jól néz ki ez is. Busy. Marcus Eisendaller is dead. Okay, we talk. Quick, talk. What you want? You were close to Eisendaller? Eisendaller? No time for him. No go to lab. Eisendaller test off-world gravity to work important organs. Visual center, you see? Marcus is dead. To work hard all night, all day, no stop, no break, no OT. Did you hear me? Of course I hear you. You think I'm deaf? Your time more important, man. Eisendaller dead. Miraji may be dead. You out chasing skirts. Miraji? You eat supper with Miraji every night, no fail. Sometimes Chinese, sometimes Indian, sometimes home cooked. Sometimes we go up and eat with twins. Nagyon figyelni kell egyébként, srácok. Ha egy pillanatra elveszítitek, hogy miről van szó, vagy hogy merre felé kéne nyomozni, egyszer el vagy veszve. Mondjuk van naplózás a játékban, szóval úgy ki lehet következtetni. Csak hát akkor végig kell nyálazni mindent. Tell me this. Hey, wait, LPD, you there for something, huh? LPD? I'm very busy. I won't wait for nothing. Tell me this. Hey, wait, LPD, you there for something, huh? LPD, I'm very... Jó, akkor nem mond nekünk semmit. Nem mond nekünk semmit, viszont itt, ha jól emlékszem, el lehet menni balra. Aha. Azaz, erre mindig azt hittem, hogy ez egy színház, de ez nem az. És egy kis lépcsőzés. Ha még nem unnátok. Micsoda masina. was one of those old Zenith jobs, the last electronic tech that was still produced on this continent, in Mexico to be exact. No wonder the sucker was on the blink. Hangtechnika, megy ugye egyik fülünkről a másikra, 97-es nagy találmány, és nem akkori találmány, csak ezzel is szórakoztak még annó. Ezzel már nagyon nem tudunk mit csinálni. Volt egy régebbi, volt a neve? Az is ilyen sci-fi nyomozósdi volt. Ott viszont nem volt napló. Itt van. Tehát itt szerencsére van, meg vannak a klúk. Hogy mi a helyzet, lehet listázni is, hogy mi van. Egyébként lehet lépkedni is, hogy akkor most megtudjuk, tehát őróla mit tudunk. Itt vannak a hozzá kapcsolható nyomok. Az ő hozzá kapcsolható nyomok, ugye itt szépen ki lehet következtetni, de alapvetően küldetés irányítás nincs. Tehát, hogy az nincs meg. Igen, az valóban nincs. Ez mondjuk, ez okozhat nagyon komoly nehézséget egy mai játékosnak. Vagy memorizáltál, igen. Ezt meg a jobb fülünkkel halljuk most. Tök jó. Your reinstatement, reemployment, but I haven't been able to get through to him yet. He's kind of angry, and you know what a cool customer he is. I don't know what happened between you guys, but I'm still trying. If you want to get together, I'm still at the Bradbury. I'll be here all night. Message saved automatically. To delete, please state your deletion security number. Not right now. Thanks. The pleasure's all ours at Sino Bell. I recognized the logo on the envelope. It was definitely Runsitter's animal sales, but I didn't expect to find hundreds of chinyan inside. I didn't know what it was for, but I'd bet the farm it wasn't on Runsitter's books. És mondom, srácok, konkrétan a játék, tehát ezzel a játékkal játszottam többször is, de sosem tudtam végigvinni, viszont mindig más. Tehát igazából a játék elején, a játékban eldől az, hogy milyen karakterek lesznek replikánsok, és milyen karakterek lesznek emberek, és milyen karakterek mit csinálnak egy adott helyzetben. A teljes fő sztori megváltozik. És
most egy teljesen másik sztori útvonalon vagyok. Tehát, hogy alapvetően itt olyan dolgok történnek, amik annó nem történtek. Tehát most megint új a játék. Szóval nem is tudom, hogy hányszor lehet ezt a játékot végigvinni. Amíg még mindig új dolgokat fogsz találni. De most elvők képedben olyan dolgok történnek, amik régebben nem történtek meg a régebbi végigjátszásaimban. Tehát egyszerűen nem jutok szóhoz. Azért ilyet elég kevés játék tud már manapság, srácok. Ezt nagyon-nagyon kevés játék tudja már ezt. What's going on? Who did this? Help me, sir. Please, help me. It is going to blow. Halljátok? Run! Run! Futni kell. És nincs autószév, tehát most vissza kell töltenem egy előző állást. De ott egy autószév. Start of Act 2. Nincsen. Nincs, olyan autószév nincs. Látjátok, most innen kéne újra mennem. Na ezt tetesd meg egy mai játékossal, halljátok. Ezt tetesd meg egy mai játékossal. El kellett volna futni. El kellett volna futni. Ez ilyen. Ez ilyen. És az a helyzet, hogy tehát ezért kellene sokkal gyakrabban menteni. Arra emlékszem, hogy régebben én ezt úgy csináltam, hogy szinte minden színnél mentettem egyet. De ugye most már erre nincs lehetőség. De ez ilyen, srácok. Ez ilyen. Ezeket én most fogom és átugrom. Itt a nénivel kéne beszélni egyet. és ezért kell nagyon figyelni arra, tehát ez egy régi játék. Ugye megszoktuk, mit szoktunk meg? Hogy percenként van mentés. Vagy 5 percenként, vagy 10 percenként. Itt nem. Ha nem mentesz, lehet, hogy 2 órányi továbbhaladásod is ugrik. Ez egy régi játék. Mert nem mentett. Igen. Itt nagyon figyelni kell. Tehát ezek a régi játékok, ezek kőkeményen kegyetlenek. Tehát ezek nem azért vannak kitalálva, hogy a játékos idejét figyelembe vegyék, hogy ja Istenem, szegénynek nekem már ugyanazt még egyszer végigjátszani, mentsünk mindig. Tehát pukkantott egyet, mentünk egyet, lőtt egyet, mentünk egyet, jött vele szembe egy madár, mentünk egy, most semmi. Elkezdődött a második chapter, ott kapsz egy mentést. Egyébként semmit. És ugye ilyenkor nyilván lehet vergődni, hogy de jó Isten, hát itt egy csomó időm elveszik, meg kezdhetem előről, meg ez milyen borzalmas, az. Le kell vele nyomni ugyanazt a beszélgetést, és most ezt escape-el át tudom lépegetni. Hát viszonylag amúgy gyorsan vissza tudunk oda menni, mert ilyenkor már át lehet lépegetni. Tehát ezért mondom, hogy ezen kár egyébként beőrjöngeni. De látjátok, kezdhetjük előről. Tehát ez megint, ugye most megint kezdhetem végigkattintgatni ugyanazokat a dolgokat, amiket már egyszer megcsináltunk. De mondom, tehát ez egyébként őszintén szóval, hogy ez engem nem felbosszant, hanem folyamatosan csak mosolygok rajta. Tehát ezek ilyenek voltak a régi játékok, ilyen. Csak nekem mindig emlékeztetnem kell magam arra,
hogy ja, tehát, hogy azt mondja, hogy a robbanásos részt elmentjük. És most megint mindent előről meg kell vizsgálni, mert minden vizsgálatod elveszik. Tehát, hogy ez nem úgy van, hogy nem veszik el, minden elveszik. És ne felejtsétek el, ezt vissza kell zárni. Észre fogják venni, hogy kivetted. És most tudunk majd oda bemenni. Hogy szétrobbantunk, srácok. Meg kell várnom, amíg oda toporog. Ott van a láncra. Rögzítve. Futás! Sikerült. You must warn the twins. Up there. Up the stairs. The twins? Did they do this? No. Tall men with dreadlocks. The bomber. And another with beard. Piercing eyes. What did they want? The DNA information. God forgive me. I told them about the twins. Don't shoot. McCoy, Rep Detect, BR 61661. What do you know about this? Got a dead man here, victim of an explosion. His name is Moraji. He was able to give me a description of the two perps just before he bought the farm. Yeah? They skin jobs? Or you just in the right place at the wrong time? I'm practically waxing their tails, officer. I'm that close. But I don't have a lot of time. You mind, mopping up here? Just do me a favor and kick some rep ass, okay? It's high time someone got them illegals off the street. Appreciate it. This is 32 Sector 3 reporting a elenged minket, homicide, mehetünk possible act of terrorism. replikáns segeket rugdosni. You got a sheet or something we could cover them with? Nah, nothing. Cold Cup boys have been dragging ass. Don't miss anything. There ain't nothing left, detective. Na még nézzünk meg, hogy itt mi volt. Még szét tudunk nézni. nézni. The guy who'd set the bomb had been sloppy. He kept the charge small enough to leave the wall standing. If he just wanted to take out Moraji, this was overkill. If my instincts were right, he was the same Joker who lit up the Tyrell building. Dangerous, but still an amateur. Igen. Locked. No way through here. Ez luck. Ezzel nagyon nem tudunk mit csinálni. Ami egyébként baromira érdekfeszítő tud lenni, hogy ha belegondoltak, hogy ezeknek a játékoknak végül is mi lett az úgymond katasztrofális vége, az az, hogy a játékos kezét az teljesen elengedi a játék. Tehát, hogy nincs elég irányítás, tehát, hogy nem elég kényelmes. Már megnézzetek, itt tényleg gondolkodni kell. Tehát, ha most te elveszítetted a fonalat, hogy mit kell csinálni a játékban, akkor most mit csinálsz? Most kihez nyúlsz? Mihez nyúlsz? És régebben ugye nem volt ott az internet, tehát nyilván rengeteget kellett gondolkodni, meg agyalni, meg hát volt, hogy egyszerűen letettük a játékot, mondván, hogy elakadtunk, és nem tudunk mit csinálni. Hey, pal. What's shaking, baby? Haven't I seen you around these parts before? Could be. I get around. You ever get down to Nightclub Row, you ought to check out my act. I'm just warming up the room, but it's better than a kick in the pants, you dig? What kind of stuff do you do? What kind of... You kidding, baby? I do it all! I am the direct extension of Frankie, Sammy D, and Dino Martini. Who? Man, you really must be dozing in Squaresville if you're asking who the voice is. You know, old Blue Eyes. The chairman of the board? Sinatra, man.
The guy's been dead for 20 years. Igen. Well, you're gonna remember the name Gordo Frizz, just like old Blue Eyes. I ain't on the marquee of Early's just yet, but it's coming, I promise you. You know anything about that bomb that just rocked the street? Bombing? I've never bombed in my life. My act is always happening, always now. Cut the shit. A man was killed back there. Gee, that's a drag. Szerintem is csomó minden van itt meg lehet csinálni. Ott a lehetőség. De ha akarod, akkor gondolkodás nélkül végigcsinálhatod. Hell no. I mean, a lot of wackos cool their heels down here. But they're anything but. Őt is most hagyhattuk volna elsétálni egyébként. Excuse me, pal. Ha már most nem tudom megállítani. De tudunk vele dumálni egy picit, és pár dolgot meg is tudhattunk tőle. Tudom. Listen to me. Busy. You not delivery man. You go away. Distraction all day long. Never stop. Loud noises on the street. Beep beep bong bong bong. Always make me drop. Így van. Ezt jól mondod. Tehát nem tudsz befordulni egy zsákutcába, nem tudsz gamebreakelni. Szépen minden alá dolgozik. He didn't make it. You leave now, okay? Very busy. Must work. What's Sebastian been up to lately? Sebastian? He do what always do, nervous system. Very important to Dr. Terrell. Where do I find him? He had old building down the alley. Bradbury Hotel, I think. You walk down the alley, you find it. You mentioned twins. Yes. Luther and Lance. Siamese twins. Live above Mirage. Sziámékre. They're genetic designers? Were. Till last month. Got the boot, shit can. From who? Big boss, who else? Hey, you go ask them. I waste no more time. You think I nose around everybody's business, huh? De a Divinity-vel se tudtak annyit keresni, mint a koddal. Ezt te is tudod. Subcontractor like me. He funny though, like old movies. Miraji master chef. Twins go crazy when he cooks. What about this Lance? What kind of guy is he? Why, he like Luther, only different. Don't know which. That's so? One long hair, talk a lot. Always make deal. Other more quiet, work much harder. What kind of deals? Sell this, sell that, no matter what weather. Like salesman. Very hard to take, no trust, no way. Did Lance sell something to Runsiter? Who? Never heard of Runsiter. No time for charades. Sound like this, sound like that, look like this. Furcsa ez a srác. Na jó, sorry a zavarásért. Nézzünk tovább a cucskos kis utcákon. Ez is jól néz ki. Igazi Chinatown. De jól néz ki itt ez a fényjáték, fényeffekt. Pedig ez csak simán 97. De jól nézni, jól kinéz. It was some kind of freakish toy. Half mechanical, half organic. Rep technology for sure. But no one was going to give me any retirement bonus for it. Valami creepy játékok szaladoznak. Mi ez a hely? Atyők. Bár erre annyira nem is emlékszem amúgy. Print job. Na nézzük csak. DNA research, incept dates, a lot of jargon, but I'd bet my spinner it was valuable to somebody. Megvan. Újabb klunk van. Furi hely ez. Van egy csomó járkáló kis katona.
Legalább nem idősebb játékot választottál nálad. igen. Csak egy hatalmas területet? Nagyon nagy része. Igen. Igen, és azt csinálsz, amit akar, és akkor lényegében nem kell gondolkodni a játék közben, hanem csak nyomni kell a W-t, vagy nyomni kell előre a sticket, és akkor az így megy. Úgyhogy igen, az a legegyszerűbb. És akkor, de végül is, ha megnézed, akkor az tehát nagyobb közönséget tudsz megszólítani vele, mint egy ilyennel. Mert itt azért rendesen gondolkodni kell, és ez azért van, akinek gond. Most én nem azt akarom mondani, hogy az emberek hülyék, csak értitek, hogy azért van, akinek, tehát van, aki nem azért kezd el játszani, hogy így durván gondolkodjon. Creepy hely. Azért mentegetek, meg különben visszacsapít 20 perccel későbbre. Nincs autószév, ugye? Majd már láthattuk. Zúzzunk. Nem találtam semmit. Ja, így fel lehet így mászni. Oh, shit. Oda nézzetek, egy replikáns. Ez az, akit üldöztünk. Oh, shit. Még jó, hogy mentettem amúgy. Oh, you think he found us, man? One of the design subcons must have talked. Unstable personalities, to say the least. Told you we should have blown up the old block. It would have created problems down the line. We got problem now, man. This one, he's not a problem. He's an opportunity. You're weak, my friend. I expected so much more from you. I'm thinking our brother not hearing too good. Oh, he hears us. Isn't that right, McCoy? Most tudja a nevünket is. Igen. Ezt úgy is nézték. Ezeket a fényeket. Meg azt, hogy ott pöcsörög az eső, meg ilyenek. Ha megnézed. Ez akkor high-end grafi volt. Színészi játék, meg minden. I will not cease from mental fight, nor shall my sword sleep in my hand, till we have built Jerusalem in England's green and pleasant land. England? What do you have to do with England? Believe me, he's the least of our problems. You're talking crazy. The hunter be dangerous. A fool sees not the same tree a wise man sees. I'm no fool, man. Én is szeretem, ez az egyik legjobb játék a világon. Nekem nagyban hozzájárult a játékos kultúrám kialakulásához, hogy ilyen játékokkal játszottam. És mondom, soha életemben nem vittem még végig. Évekig játszottam vele, és sosem vittem végig, pedig amúgy nem egy hosszú játék. How long have I been here, Lucy? How do you know my name? I saw your things at Runsiter's. Did you feel bad when they killed those animals? They were so pretty and sweet. I hoped Father wouldn't do it. But Mr. Runsiter deserved retribution. That's what Father said. Why? 'Cause he treated me bad. Like I belonged to him. I'm sorry. Are you really the hunter? Like Father says? It's my job. Why? What do you have against us? Nothing, it's just the law. Would you hurt me? I promise you I won't. Father will be back soon. Na és akkor majd innen lehet folytatni, innen majd vele ki kell szabadulni. Én nyomok itt egy mentést. Végső mentés néven. Hát srácok, én nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek az egész éves figyelmet. Ez egy tök jó év volt, én azt gondolom.
de nagyon búcsúzkodni nem akarok, mert úgyis lesz majd még egy top 10-es videóm, sőt lesz majd még egy Pokémon bemutatóm is, úgyhogy még 2 videóval jelentkezek ebben az évben. És arra gondoltam, hogy azt a Pokémon bemutató videót azt holnap fogom kitenni, a top 10-es videót pedig még készítem, az még nagyon kezdetleges állapotban van, de 24-én lesz kint délelőtt. Addigra már bőségesen elkészülök vele. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm, hogy itt voltatok, srácok, Wolverine, köszönöm az elismerő szavakat, és jövő évben találkozunk, úgyhogy mindenkinek boldog karácsonyt kívánok, kellemes ünnepeket, és hát boldog új évet, úgyhogy 2023. januárjában találkozunk, srácok, legközelebb, az körülbelül 2 hét, de addig mindenki kibírja. Jó sokat pihenjetek, meg jó sokat egyetek, meg legyetek a szeretteitekkel, amennyit tudtok, meg játszatok is természetesen, amennyit csak tudtok. Köszi még egyszer a figyelmet, legyetek jók, ha tudtok, srácok. 23-ban találkozunk, januárban. Sziasztok, minden jót! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse. Jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, go away, jingle. What go away, jingle. Oh, go away, jingle. What go away, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Crashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Bird machine. Check.